Kedveském, hol mentek? Zacsin. Nein. Zacsin. Also, Cynthia, na, komm, antworten. Komm. Csongor. Nem beszélsz. Na, adok neked feladat. Nem beszélsz. Also, Cynthia, zeig mal bitte. Rakterítő und Bakterítő. Drága gyerek, ezt nem tud. Mein Gott. Na, kérdezzetek városokat, folyókat, hegységeket. Deutsch, Mittelozean és a Haken. Grand Canyon. Nem Sugu, Nanu. Panama Kanál. Apennine. Tanganyika-zé. Deutsch. Kamchatka. Cynthia, Kamchatka. Na, Cynthia, was sind die O-Massive? Urmasszíve. Nein, O-Massive. Hát ez csodálatos. Dominika, menjél haza és idegesítsd otthon a szülődet. Majd. Semmi. Cynthia, mi olyan nevetséges? Semmi. Na, danke, hogy vissza. És hányos lett tanár? Das war gut, sehr gut. Eine, zwei. Mi az, hogy tett? Csongor, kész vagytok? Nem tanár, én nem tudtam kiszámolni a pártartalmat. Az kiderül a gőbébű. Mi bű? A gőbébű. Ezt nem kell tudnod, ha csak nem csillagászat leszel. Ez az egy kérdés, van a feladat. Szóval, kedveském, következő órára. Ciklónen, anticiklonen, apaj, undagaj.
konzert gyerekekről. Ezt szeretném felolvasni most nektek. De előtte is kik a hiányzók? Hát úgy látom csak Barbie. De hát én itt voltam egész nap, tanár. Nem baj, már beírtalak hiányzónak. Tanárnő, amúgy Zsuzsi meg Réka sincsen, ja, amúgy meg Roli sincs. Hát a szokásosak. Menjünk haza, tanárnő. Nem megyünk Korsikám, majd 50 után. Tessék, na haza, mert úr is egy helyre megyünk. Nem, ez szemtelenség. De most menjünk. Nem, folytathatjuk? De már mit csinálsz, Kitty? Egy fél perc, és befejezem ezt a puskát. De hát minek, ez az utolsó órán. Komolyan? Danci, befonod a hajam? Hát, befonhatom, de mennyi idő van még? 5 perc. Milyen 5 perc? Van még fél óra. Már hova mennétek? Miskolciak vagytok, nem? Csak Pest. Csütörtök van. Nem baj. Igazolás honnan lesz? Jó, menjetek. Tanárnő, mehetek én is? Már hova mennél? Nem is soha, te huligán fajzad. De edzésem lesz tanárnő, még nem is kell, hagyd menjek már. Jó, menjél. De igazolást kérek. Jó lesz. Tanárnő, úgy, ha nem tetszik hazavinnem, akkor hazavisz Oliver, mentem én is. Ez igazolatlan lesz. Tanárnő, nekem is mennem kell. Már hova mennél te is? Hát mennem kell edzést tartani. Nincs ilyen, óra De van. tanárnő, mennem kell, csókolom. Tanárnő, hagyd menjünk már mi is. Mi vidékiek vagyunk, megy a buszunk. Megy majd 50 után is. 10 perc múlva megy, muszáj mennünk. Jó, menjetek akkor ti is. Tanárnő, szeretnék menni, dolgom van a stúdióban. De hát mert te nem is vagy stúdiós. Hát azt miért nem? Dehogy. Azért mert megtiltottam. De az vagyok még, dolgom van tanárnő, csak. Jó, menjél akkor te is. Tanárnő, amúgy is megtetszett igen, hogy hazamentünk hamarabb. Én nem ígértem semmi ilyesmit, ezt